tudod ugrálni? Egyáltalán is amivel kezdték. Igen? Meg hozzá ajándékban volt Wii 3, és lehetett izolni. Online-on lehetett. Volt, benne volt a... Igen. Papa! Ilyen kényűsítők? Mi volt az? A ninjások, és a gyümölcsök ninjás? Ilyen kényűsítők? Igen? Hát meg venni lehet. Én ajándékba adtál? Az ajándékban volt, de lehet venni. Papa! Pontokat, tudod, a pontok alapján veszelik. Igen. Melyik a szokott? Ja, de hát ez is akkor a személyben van. Hát de Mert ez úgy pont úgy van kitalálva, hogy egyet veszel. Papa! Mit tudom én, ez 1400 pont mikor? Ja. Hát én azért gondoltam a... Hát de most vissza van kötve az Xbox izével? Papa! Ne, az Xbox vissza van kötve a routerre? Igen, és akkor Van online? online, igen, minden Jó. tudtam. Ja, értem. Akkor csinálod a profilt. Most így kellett tenni az egészet, mert hát tudtam volna. Megcsináltál profilt? Internetes profilt, Xbox címet, minden? A Wiki, Igen? a izé. És akkor úgy le tudtad tölteni a játékot, ugye?